Az ő napján. Régi szokás szerint, menjünk Isten szerint iskolába. Látom madarat is, hogy szaporodjanak, majd eljönnek. Az évkitelettkor sok szép ének szóval zengedeznek. Ti is ezekképpen gyertek el hát szépen iskolába. Holott szép tudomány, regetett adomány magatoknak, s hogyha nem adhattok mi nékünk diákot házatokból. Papírosra való, adjatok adományt javatokból. Adjatok szalottál, Benediktum levelet, tudnaudem, vagy csinálj eztán tudtál, tótusz, kápusz, de visérünk, fórum, dominet, adjatok formányt. Kis Benedek, hol teremnek a gyerekek, is óvónénik. Az óvodában az a jó, hogy ott terem a sok gyerek, és ott teremnek az óvónénik, akiket én mind ismerek. Közöttük zöldellek én is ám, mint a szomszéd kis kertjében, ha alma nő az almafán. Bár én körte vagyok, érzem, csak azt tudom, édes vagyok, mert este otthon, ha lefekszem, apu, anyu mind azt mondja, aludj szépen, édes szentem. Vesztergomb Andrea, mi leszek, ha nagy leszek? Hogyha hozzánk bácsi nénik vendégségbe jönnek el, azt kérdezik tőlem mindig, mi leszel, ha nagy leszel? Ilyenkor kell felsorolni ötleteket vagy ezret, hogy is tudnék kiemelni, csak egyetlen egyet. Lehetnék én balettáncos, hajlékony és karcsú lány. Én kapnám a legszebb csokrot előadások után. Tánorvosnak kéne lennem, gyógyítanék beteget, vért is nekem kéne vennem, és operálnék sebeket, legyek inkább tanárnéni, feleltetni nem fogok, dolgozattól nem kell félni, és rossz jegyeket sem adok. Lehet, hogy majd anya leszek, sehol nem is dolgozom, körülvesznek kisgyermekek, építgetem otthonot. Ennyiféle gyerekálom, sürgetném az éveket, nem lesz könnyű kitalálnom, mi leszek, ha nagy leszek. Vesztergomb Andrea, mi leszek, ha nagy leszek? Hogyha hozzám bácsik nénik vendégségbe jönnek el, azt kérdezik tőlem mindig, mi leszel, ha nagy leszel. Ilyenkor kell felsorolni ötletet vagy ezret. Hogy is tudnék kiemelni, csak egyetlen egyet. Lehetnék én rendőrbácsi, gumibottal járnék, száguldozva szirénáznék, betörőt találni. Autóversenyző tám, bizony, az sem tréfa, én élnék a futam után, elsőnek a célba, szép szakma még a pilóta, felhők között járnék, felrepülnék a magasba, és integetve szállnék.
tűzoltónak kéne menni, csoda dolog lenne ám. Sok-sok embert megmenteni, és anya büszke lenne rám. Ennyiféle gyerekálom, sürgetném az éveket, nem lesz könnyű kitalálnom, mi leszek, ha nagy leszek. Kovács Barbara álmok, valamit mindig álmodom, tegnap egy hajón ültem. A múltkor 2 volt belőlem, nemrég pedig repültem. Néha nagy vagyok álmomban, egyszer meg virág voltam. Azt hiszem piros színű, egy hangyaboly közepén nyíltam. Sokszor tudom, hogy álmodom, és amit gondolok, az történik velem. Szerdán egy fókával álmodtam, akartam, és megfogta a kezem. Máskor rosszakat is látok álmomban, futnék, de nem visz a lábam, gonoszok kergetnek üvöltve, üres utcákon futnak utána, ezt nem szeretem, gyorsan felébredek, örülök, hogy ott vagyok az ágyban, kitalálok valami jobbat, amit már többször is láttam. Mondjuk a kutyus, azt a fehéret, sokszor is álmodtam már róla. Kedves barna szeme van, fekete a arka meg az ója. Játszol, szeret engem, a hátára ülök, nagy egyre fölszalad vele. Én meg a hegyről lehetülök, igaz, hogy ekközben lefogok az ágyról, mégis ez a kedvenc, a legeslegjobb álmom. Esztergom Andrea, tündériskola. Tegnap éjjel láttam 1000 színű álmot. Hidd el, megcsodáltam a mesevilágot. Nem voltak ördögök, sírás se volt soha, zöld mezőn működött a tündériskola. A padok ködből szőve, fehér volt a tábla, a tanító tündérke aranyjal írt rája. Fogócskáztak 100-an, lerúgták cipőjük, oda mentem bátran, és beálltam közéjük. A napot is elértük, kergettük a szelet, szanaszét sepertük a fellegeket. Csodás volt az álom, sajnos jött a reggel, hidd el, nagyon bánom, hogy csörgött a veggel.
mocorgó, jár a lábam, jár a kezem, és én ezt észre se veszem. Óvó néni, olykor rám szól, elég már a mocorgásból. Aludni kell, vagy épp enni, de oly nehéz jónak lenni. És a lábam, és a kezem, mindig külön járnak nekem. Aludni kell, tudom én is, de a lábam rúgdal mégis. A kezem se szófogadó, szamár fület mutogató. Minden gyerek rajtam nevet, csak az óvónéni szeret. Megsúgtam a titkot neki, jó vagyok én óvónéni, csak a lábam és a kezem nem fogad szólni soha nekem. Mosvár elsébet, Zsimbes Zsófi ébredése. Hol azok, hol lehet? Megették az egeret? Már mióta keresem, sehol nem lelem. Ó, te bitam, meg vagy végre, felmászott a hintaszékre. A cipőmre tettem pedig, milyen rosszul viselkedik. Hát a cipőm hol van? Világgá ment a nagy titokban? Vagy csak bújócskázik velem? Nosza őt is kereshetem. Megvan, el sem szaladt, itt kuksolni az ágy alatt. Előkerül, de hogyan? Piszkosan és porosan. Ó, a szoknyám, rakott szoknyám, te is szégyent hozol csak rám. A földön van a helyem. Mondd, ki tette ezt veled? Tán a szélt fújt le, vagy ki más? Nem a szél, nem hibás, még csak be sem surranhatott, úgy bezárták az ablakot. Szép szálakon, milyen gyűrött, ilyet többé el nem tűrök. Miért nem mondta nekem senki, a hajamból vegyelek ki? Tűvé tettem szobám, ágyam, amíg mindent megtaláltam. Mit is tegyek, hová legyek, mennyi gondom van veletek, ti mi hasznák rendetlenek. Kivasalom szalagom, libeg lobog hajamon, cipőm ragyog, mosolyog rám, leporolom rakott szoknyám. Ennyi munka, alig győzöm, csoda hát a zsörtölődöm.
fontos dolgok. Mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolában van-e medence, szünetben föl szabad mászni a fára, van egy gesztenyefa beállni alája. Ha egy picit esik a langyos nyári eső, vagy ha mindenkinél az udvaron esernyő. Van-e ott kedves, öles, dadusz néni, aki segít a cipőmet bekötni? A tanító néni szeret majd engem, ha jól tudom a leckét, megpuszilgat engem. Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, az anyukám is eljöhet majd velünk. A tanítónéni az ölébe ültet, ha nem tudom valamit nagyon megbüntet. Ott is lesz szülinap, meg gyereknapi móka, lesz-e Robi süti, meg mindenféle móka. Mi vár rám a iskolába, úgy szeretném tudni, legjobb volna mégis mindig itt.
Elszállnak a gyermek éve, a mesék helyébe a gondok lépnek, míg élek el nem feledem, az Oriban mi volt a jelen, ebédnél hol volt a helyem. Hálával tartozom a sok-sok jó